Jutott eszembe egy nagyon jó kis gondolat, imégyen, mert ugye napok óta kering egy téma az interneten, az ismerősök között, hogy mocsok és bűz között készült a hús. És a Nébik bezáratta ezt a bizonyos helyet, ahonnan mi magunk is vásároltunk hurkát és kolbászt. Ha arra gondolok, hogy bizony megettük, hányhatnámban. És akkor arra gondolok, hogy jó, megvettük például ezt a zsírt, amiből most ugye zsíros kenyeret teszek, hogy vajon ezt a zsírt bevizsgálták-e, mielőtt oda került, ahonnan megvettem. Csak egy gondolat.